Hidegháborús vicc. Az 1980-as években elkezdett a rendszer fiatalítani, a kommunista rendszer, vagy hát nevezzük kommunista rendszernek. Inkább csak egy halom rabló ült a legfelső vezetésben, akik igazából maguknak loptak. Attól volt kommunizmus, hogy mindezt az állam számlájára íratták, de aztán az állami vagyont sajátjukként kezelték, mint a mostaniak. Volt kitől tanulni. Szóval fiatalított a szocialista rendszer a 80-as években, és ezeket a fiatalokat úgy is nevezték, hogy ifjú titánok. Erről a vicc. Hogy hívják Budapesten az olyan gyárigazgatót, akit egyik vállalattól a másikhoz helyeznek? Titán. Titán használni tudjátok.